Szia Gábor! Hello, szia Krisztián! Csücsbe, üdvözöllek az E-taxiban! Szia Krisztián! Közbe kérlek a biztonsági övet! Kérek egy úti célt, és már el is tartolunk, kipufogógáz mentesen. Szerintem, ha futásról lesz szó, akkor menjünk a futópályára, mit gondolsz, rendben. Jó? Akkor el is startoltunk. Okay. Na, hát mondhatnám azt is, kezdhetném úgy is, hogy fölrobbantottad a napokban az internetet, mert hogy elég jól sikerült a Korinthos 160 futóverseny a számodra. Még mielőtt rátérnénk, hogy melyik lehetett a legnehezebb része, mert kőkemény 160 kilométerről beszélünk, azt mesélne nekem, légy szíves, hogy milyen izgalmakkal vártad a rajtot? Hát most izgalmakról nagyon nem beszéletek, ugye, mert ez volt az ötödik rajtom így a 160 kilométeres távon, ugye az elmúlt 5 évben már 5-ször rajtoltam, vagy hát az ötödik rajtom volt. Ugyanígy már rutinos korintosos hát, vagy, mondhatjuk azt, de ugye ebben a sportágban nagyon a rutin, mint ahogy az idei évben mutatják, az eredmények nem nagyon számítanak, vagy nem nagyon számít a rutin. Hát tényleg próbáltam rendesen felkészülni, azt tudtuk, hogy nagyon meleg lesz, meleg is lett, az is ugye nagyon megrostálta a mezőnyt. Úgyhogy mondom, nagyon izgalom az úgy nem volt, tudtam, hogy nem lesz egyszerű, lesznek nehézségek, úgyhogy fel voltam, én szerintem készülve. Jobb eredményt szerettem volna, de hát megint csak mondom, a meleg, ami nagyon keresztül húzta a számításokat. És az előbb ki is mondtad a kulcsszót most már kétszer is, hogy ez az elképesztő forróság, ugye a magyar rendőrség úgy írta meg, hogy ebbe a hőségben a busz megállóig is nehéz elsétálni. Igen. Nem, hogy 160 kilométert lefutni, igen. Ez mennyire vette vissza a teljesítményt? Hát nagyon sokkal lassabb tempót kellett futni, mint amit mondom én terveztem először, de ugye reggel már mondták, hogy 37-38 fok körül lesz a hőmérséklet. Nagyon durva. Kint a töltésen volt olyan frissítőpont, ahol ott a segítők ugye mérték a hőmérsékletet, 46 fokot mértek. Most ugye ez a, hát ugye míg leértünk Bajára, tehát az az első 70 kilométer, az jóformán tűző napon végig, az úgy nagyon sokakból kivett ugye nagyon sokat. Mondom, én próbáltam így a tempóra figyelni tényleg, hogy nagyon okosan beosztani az erőt, de nagyon, nagyon nehéz volt. Én azt mondom, hogy ez volt eddig a legnehezebb teljesítésem, hogy így az elmúlt 5 évre visszatekintve. Hát nem semmi. A felkészüléstől mesélj nekem egy kicsit, Léci. Ugye amikor elstartolt, volt a nemrég a Lussonium Trail, ami ugye egy debütáló futósorozatot. Igen, is ugye találkozhatunk. Így van. Ez is hozzájárult a felkészüléshez? Hát ez egy ilyen hétvégi, úgymond hosszú edzésnek jó volt, ugye nem egyedül kellett rónom a kilométereket, szeretek így elmenni ilyen kisebb versenyekre, ilyen pláne ugye, hogy hétvégéken vannak, ott azért jobban telnek a kilométerek, ugye többekkel ott fut az ember, beszélget, jobban elmegy az idő. Az is egy ilyen, úgy mondhatjuk azt, hogy állomása volt persze ennek a felkészülésnek, ott is nagyon meleg volt, úgyhogy az pont jó volt, ugye ott is ilyen 10 órakor, vagy hogy is rajtoltunk, tehát ott is a legnagyobb melegbe kellett futni. Úgyhogy annak úgy örültem. Hát igen, próbáltam mindig úgy rendezni a dolgokat, hogy déli órákba, vagy kora délután kimenni, és úgymond szokni a meleget, de hát mondom, erre még jóformán én sem voltam felkészülve, hogy ez a több mint 40 fok a gáton, azért az kemény volt. Hát azt elhiszem, és ugye az is nagyon durva lehet, hogy leérsz Bajára, ott van, igen, egy fordulópont, van, ott a fordulópontban van frissítőpont, van, tehát azért fogyasztani igen, valami. Igen, hát ilyen 5-6, azt hiszem a leghosszabb táv az, ami 7 km a két frissítőpont között, de persze vannak folyamatosan frissítőpontok. A fordítónál is volt, mondjuk én ott sokat nem szeretek időzni, mert az egy olyan nagyon egy olyan kritikus frissítőpont, ahol ugye az embernek, ha megfordul a fejébe, hogy na, még vissza kell menni Szekszárdra, tehát még csak a felénél vagyok, és még az a 81 még vissza van, na az ott azért nagyot tud ütni. És így most, ha néztem az eredményeket pont reggel még, hogy közel 20-an kiszálltak ott annál a frissítőpontnál. Így van, tehát a fél távig jutottak. Mondom, az ott egy kicsit nehéz. Én ott csak lecsekkolok, köszönök, aztán megyek is tovább, mondom, én ott inkább nem időzök, mert az nagyon tud rombolni az emberbe, hogy még mennyi van vissza. Ki segítette a munkádat a futás során? Hát most már mondhatom azt, hogy sok éve bevált a csapat, bevált ugye? Csapat, így van. A nővérem, illetve a párom, akik segítenek most már tényleg évek óta, hogy azért valamit tudjak hozni ezeken a versenyeken. Hát ezt most ők is nagyon, tehát mondták is, hogy őket is nagyon megviselte, nagyon nehéz volt. De igen, ez a nagy meleg, mondom, napközben, hogy tényleg kint a
előző napon végig. Nem volt nekik se egyszerű. De hallottam, mondom, más futóktól is, más kísérőkkel is, akikkel így menet közben egy pár szót tudtam váltani, ők is mondták, hogy nagyon-nagyon kemény ez az idei év, úgyhogy hogy nagyon kemény volt az idei év. Összességében hogyan értékeled a végkimenetelét a Korintos 160-nak? Összességében azt mondom, hogy jó volt, ugye hát jó, én is ilyen fél táv után, ugye 103-nál volt egy kis mélypont, nem is annyira kis mélypont, mert ott le kellett feküdjek egy 20 percet, mert nagyon-nagyon fáradt voltam, illetve a gyomrommal volt egy kis problémám. Ott már úgy voltam vele, hogy jó, akkor itt mondom, itt a nagy eredményeket elengedjük, hogy ennyi idő alatt, meg annyi idő alatt, mert tényleg csak a teljesítés volt a cél, tehát hogy mindenféleképp érjünk be. Lehetett volna még itt úgymond bohóckodni, hogy persze még futunk jó tempót, meg minden, de akkor már tényleg azt kockáztattam volna, hogy egyáltalán teljesítés meglegyen. Átértékeltem úgy menet közben, és azt mondom, hogy ez így nem rossz, tehát hogy tényleg a teljesítés meglett. Ebben a melegben szerintem ez nagyon szép eredmény. Hát 93 rajtolóból 42-en értünk be, tehát azért az nagyon megrostálta a mezőnyt, hogy azért így a meleg. Pláne még ugye annak figyelembevételével is, hogy az idei évben már sorsolás útján lehet csak bejutni ide a Korintos 160-ra. Uh-huh. Ugye voltak különböző kvalifikációs versenyek, amit teljesíteni kellett, tehát úgymond már nem lehetett csak így az utcáról bejönni és nevezni, hogy na, akkor én szeretném lefutni. Tehát azért előtte már le kellett tenni úgymond egy-két eredményt az asztalra, de mondom, ennek ellenére nagyon sokan feladták, vagy nagyon sokan kiszálltak így a meleg miatt. Most, hogy vége van ennek a versenynek, hogyan telnek a napok, pihensz azért? Pihenés már megvolt, tegnap már voltam futni, úgyhogy már hiányzott. Egy ilyen nagyon laza 10 kilométerre egy kicsit így átmozgattuk, hogy azért érezzük, hogy élünk. Aztán hát megy tovább a felkészülés, még az idei évre még ugye hát a atomfutáson kívül még azért egy komolyabb terv van még a tarsolyba. A Balatonfüreden lesz egy 24 órás verseny, azon szeretnék még indulni az idén, és akkor hát ilyen nagyon-nagyon nagy dolgok már tényleg az idei évre már nem lesznek. Hát és akkor az év végén meg ott azért egy-két hét, ami olyan tényleg lazább lesz, hogy tényleg pihenésnek minősüljön, hogy azért a szervezet is tudjon egy kicsit regenerálódni, mert azért így az évben az elég sok kilométer benne van már a lábakba, úgyhogy... Az mennyi, az méret nagyjából? Persze. Hát én 3500 kilométernél tartok most. Amióta futok, az amelyen 29.000 lesz meg most itt a napokban, azt hiszem. Tehát mondom, az idei év az én 3500-nál tartok. Hát ilyen 5000-5500 szokott így évvégére összejönni, de azért mondom, hogy azért pihenés is kell, mert azért én is leszek már sajnos fiatalabb, úgyhogy... Na hát én akkor nagyon sok sikert kívánok a jövőben is, és majd figyelni fogjuk a megosztott, megtett kilométereket. Most ez az első utad az e-taxival, jelzi ez számomra, hogy fontos a környezetvédelem. Így van. Én mondjuk, ha a városban bármit intézek, én tényleg csak gyalog, én nagyon autóval nem közlekedek. Megmondom őszintén, itt Pakson én szerintem nincsenek távolságok, jó, persze én nekem azért mást jelentenek a távolságok, mint amúgy más normális embereknek, de mondom én így, ha valami ügyesben is dolgom van, azt gyalogosan intézem. Na szuper, ezt örömmel hallom egyébként, én a kerékpározás híve vagyok. Igen. Meglehetősen környezetbarát, kivéve, hogyha sprinterni kell, ugye, mert akkor azért az ember is tud kibocsátani széndioxidot. Így van. Ez jogos. Hogyan edzel még a nyáron, még amíg megfordulunk gyorsan? Ja. Meséld el nekem, kérlek. Mármint, hogy konkrétan, hogy milyen távok, vagy hogy most... Igen. Most ilyen kicsit hűsebb az idő. Igen, hát ez most jobb, nagyon kellemes, persze, ez nagyon kellemes lesz. Mondom, itt a melegben tényleg próbáltam úgy, hogy a hosszú futásokat is melegre időzíteni, ugye a nagy melegekbe, és akkor hát ugye szokni kellett a meleget, de hát ilyen hűsebben meg már azért lehet temposabbakat futni, tehát azért itt már visszatérnek azok a 440-430-as ezrek, amit azért nagy melegbe el kell engedni, mert nagyon nem lehet itt sprintelgetni, mert az hamar kikészíti az embert, úgyhogy.
Na, meg is érkeztünk, én további sok sikert kívánok. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy az e-taxit választottad. Köszönöm szépen. További szép napot. Köszi, viszont. Szia.